most között megesni ennek a csúfságnak, hogy a nagyságos urat levegye a lábáról a nyavalat, ebben a nagy dolog időben. Beteg a disznó. Hát, hogy mondhat ilyet a nagyságos asszony a férje urán? Nem rámondta. Most nem. A samu miatt sóhajtozok. Nincs a környéken még egy ilyen kan. Azt most le kell mondani róla. A kandisznó miatt tetszik keseregni? Mikor odaben az uraságot a hideglelés rázza? Hideglelés csak szimulál, nincs annak semmi baja. Nem úgy, mint a samunak. Annak már annyi. Le kell vágni, hogy ne menjen pocsékba. Szimulál? Hát én ettől beteget még nem is láttam. Szimulál, ha mondom, csak azért, hogy megúszta a disznóvágást. Még szerencse, hogy a Béla szomszéd kerített egy megbízható völgyért, aki elvégzi a férjem helyett a piszkos munkát. Na, utána is nézek, mert hamarosan itt kell lennie. Jaj, nagyságos úr, hát miért tetszett csak elni? Hát csak ezért, a piszkos munka miatt. Az szó van. Kiment a disznófog. Ott állj. Jaj, biztos az ő mosnékcsátú, amit ő olyan nallárfján ítelnek nem az vagyok járva, hogy hallom. Isten fújja csak azokat a dögöket. Jaj, Böske! De legalább megérte szembe. Nagyon szarul nézett ki. Hát, mit tagadás? Ölik halvány az ábrázatja. Olyan a színe mindennek a billineket. De ne haragudjék meg a nagyságos. Üzentem a szomszéd faluba a csontkovácsra. Mert ez aztán mégsem mehet ám tovább. Valakinek mégiscsak meg kell vizsgálni kegyelmedet? Ja. Na, adja ide ezt az igliket, adjuk be meg a híra! Legyek csak jobban. Megdöntelek újra. Jó, jó. Na, mi van? Kivetett az ágy? Kelj fönt! Le kell döfni a samut. Jaj, rosszul vagyok. Mindjárt meghalok. Egyszer biztos, semmit sem kapkodtál el eddig az életben. Ezt sem fogod. Megdöglik az a jószág nélkülem is. Ha rád kell várni, előbb magától, mint mástól. De szerencsére mindjárt itt lesz a böllér, na az bevégzi a sorsát. Itt hítál ide. Ha csak nem alalít. Már hát akkor bizony megtudja az egész falu, hogy Kovács János nagygazdának dögölnek a disznai. Ha hogy néznek rám, akkor majd az emberek. Annál több eszem van, még ha nem is látszik. A Béla szomszéd kerített egy megbízható bölért, na az végzi el a munkát. Na, azért már mindjárt más. Na jobb lesz, hogyha ágyba teszem magam. Jaj, de rosszul vagyok. Fulladj meg! Jó napot kívánok, nagyságos asszony! Jó napot kívánok! Tessék helyet foglalni! Micsoda nyeszletted bőrni! Hogy fog ez megbirkózni a samuval? Na, tessék egy kis pálinkát egy kicsit. No, parancsoljon! Tényleg finom, de úgy hallottam,
hogy valami betegség ütötte föl a fejét a háznál. Siettem is gyorsan, hogy mindjárt a végére járunk. Jól tetted, amit milyen jól tettem. Hát akkor kezdjük az elejéről, hát halljuk a kór is még. Hogy is kezdődött ez az egész? Igen, tegnap reggel lógó egyenes farokkal jött elő a Samu. Rögtön tudtam, hogy nagy a baj. Hát miért baj az, ha lóg a farok? Hát szólj, hát körülöttek volna ide hinni, nem is Hát csak azért baj, mert eddig minden reggel pörge felálló farokkal jött elő a Samu. Hát csak sokkal szebb látványos. Azt én is elhiszem, és még volt valami más baj is. Volt. Tiszta vörösek voltak a heréi, és szemmel láthatóan öklömnyi méretűre dagadtak. Ez már tényleg komoly probléma, és még más is volt. Hát persze, hogy volt. Hát a máskor feszes, izmos, farag, olyan volt, mint a friss tehén lepény, mikor rácsaptam. Mondja csak, hát minden reggel végig szokta csinálni ezt farok, forvizsgálat? Hát persze, hogy végigcsinálom. Hát Samu a falu leghíresebb kanya. Érdekes, szóval tetszett illetni egy ilyen himnemű egyedet. Nagyon sok háznál okozott már örömet a Samu. Ingyen nincsen párja a környéken. Ezt elhiszem, hova kerültem? Na, végre kézbe veszi a dolgokat? Igen, de hol van most az a híres kat? Hát, kint hörög az árnyékban, a pofájából folyik a nyár, nincs mások neki hátra. Akkor menjünk gyorsan, mutassa az utat, asszonyom. Tessék, Egyébként. tessék, erre. Pöske! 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 Mi a baj, nagyságos úr, itt vagyok. Hol a Vili? Itt van nálam egy. De hamarosan vigyám a nyabalájának. Már most láttam bejönni a kapun egy ember. Biztosan a Csontkovácshoz. Na, add már ide azt a Vilit! Senkit bár ne engedj, amíg nem vízek! Menjen csak, nagyságos uram, addig mosok. Jaj, de nehéz a csalédsors. Mosni édes szegény. Új szegény gazdám. Jó napot kívánok! Nem tudom, jó helyen járok-e? Itt követ szabadon segíteni? Jó napot kívánok! Na. Itt, csak tessék helyet foglalni. Most, köszönöm. Vagy. Látom, kevés. Nem bírom mondni. Biztos jó helyen. Jó helyen tetszik járni. Csak tessék várni egy kicsit, mert éppen billizik. Azt hiszem, rosszul hallom. Mi azt mondta volna, hogy itt már bízik? Jól tetszett valami. Jól? A sok disznóvis is tartó szerintem holaskálosod azt szenvedtem. Hát igazán a bőllér élet. Jaj, tetszik tudni. Már 2 napja megy a hasa. Hát akkor itt nagyon nagy a baj. Bélfertőzésről lehet szó. Azt már ide adatomba kimerem jelenteni,
hogy a majat meg a balait az kikő dobni. Micsoda? Mit akar maga kidobálni? Hát a bácső szervai. Ide vannak nők? Van. Na már ide paradikát láttam az udvaron, a katlanba forr a víz. Tudja, én szeretem mindig leforrázni a paciens. No, ott van maga meleghumános ember. Na, persze, leforrázni. Már attól szépen kijön a szőrő, az orrától a farkáj. De szép lábbal lehet úgy csupasz marokka. Szebb és szőrösebb. Jól becsúzzuk, attól szépen kifehéredik. Hiszem, ha látom. Azt megnézheti. Tudja, milyen jó lesz a télen szopogatni kocsonyával. Tőle, ha előttől kicsit belógatjuk a füstülőt. Na, emegy el maga a jó büdös felébe. Mit kóstolgat itt engemet? No, ha már kóstolónál tartunk, szeretném megkérni, hogy a végén ne csomagolnál nekem a hálét. A hálét? De jó ég! Mit akar maga velük csinálni? Nyár, ide szeretem tojással megsütve, de ha még tudok hozzá szerezni, ilyen finom pörkük van velük. Fúj! Illen meg még nem is hallottam, jó? Ha megkóstolna, rászokik a biztos. Na, ide figyeljen! Rászokok én mindjárt a nyeres pofonra, ha nem hagyja abba. Már azt hiszi, hogy én csak egy szolgáló vagyok? Aztán lehet velem szöntelenkedni? Jó van, na, nem kell pörögni. Lesz segítségem, hogy egyedül letapálni. Letepelni? Mit akar maga vele csinálni? Maga elvetemült. Mit? Hát, mit? Illetve szokás. Először oldakon szúrom, aztán a többi tud szépen zsomjával. No, aztán magát én be nem engedem ő hozzá. Maga barbárok, jöjjön! Öske! Itt akarom mondani, itt a Csontkovács. Itt, nagyságos uram, de én aztán őt be nem engedem magához, az már nem. Micsoda? Én Csontkovács? Na, álljunk meg egy pillanatra. Itt valami félreértés van. Én a bőrlér vagyok, valami gebedező disznót jöttem levágni. Hát a mind szint dolog. Na. Hát akkor még mire adta ki maga a Csontkovács? Adta ki magát a kórság. Szerintem ez a fejénél gondolta róla az. Akkor meg ígyunk egyet. Na, az a legszebb szó. Na, gyorsan nincsét. Egészségügy. Egészség. Na jöjjön, várt maga disznója. Akarom mondani, betege. Na végre itt a csont. Jóska! Hát, te mit keresel itt? Hát nem sokat, de nem panaszkodhatom. A mindennapi betevőm csak megvan. Hát mi az? Hát ti meg ismeritek egymást? Hát, persze. Hiszen mi jegyesek voltunk valamikor. Jaj, voltunk, de csak addig, míg bennem álltál sirásolnak. Hát Böske! Hát kit hívtál te ide? Hát mondtam, hát mi készültök. Az se rossz. Hát akkor most mi maga? Sirásó vagy Csontkovács? Sirásóból lett Csontkovács. Valahol el kellett kezdeni az anatómiát. Az Antóniát se tisztel. Nekem annyi. Ujjaj, azt hiszem már jobban vagyok. Szinte meg is gyógyultam. Na, ugye mondtam, hogy csak szimulál. Ja, akkor most én rám itt van szükség vagy nincs? Lesz bökés, vagy nem lesz bökés? Jó lenne eldönteni. Hát, a bökés egyelőre elmarad, mert mintha emelkedni kezdene a samu farka. Úgy látszik, ma a fölgyógyulások napja van, hiszen a tiszta és lábrágy. Hát akkor én köszönöm a kóstolót, a viszontlátásra!
nagyon vidám darabot sikerült elhozni, de ahogy néztem a korábbi műveket és a korábban összehozott előadásokat, mindig vidám darabbal készül a csapat. Ez ennyire tudatos? Hát igen, az az igazság, hogy az emberek szeretik nagyon a vidám darabokat, szórakozni ülnek be, hogyha eljönnek előadásra, és valahogy a társaságunk is nagyon szívesen játsz az ilyen jellegű darabokat, de már játszottunk komoly darabot is, többek között Erzsébetet dolgoztuk fel egyszer Erzsébet napra, és az tulajdonképpen egy drámai, komolyabb darab volt, Szent Erzsébetről van egyébként szó. És hát ez mindig a válogatáson múlik, hogy mit találunk. El szoktam mondani a tagságnak, hogy mit találtam, mit szeretnénk, és akkor mindig van választási lehetőség, ami mellett voksolnak, és akkor azt a darabot tanuljuk meg. Ahogy visszaemlékszek az előadásokra, mindig van egy mag, de mindig fedezek fel új arcokat is a csapatban. Mekkora a társaság, aki azért felmeri vállalni a színpadot? Hát az egyleti tagság az tulajdonképpen 35 fő, és ebből alakult a színjátszó csoport, hát aki szívesen megmutatná magát, és föláll a pódiumra szerepelni, annak mindig nyitott a tér. Tehát megvan az az eredeti mag, aki köré csoportosulhatnak, és akinek kedve van, meg tehetsége, azért az kiderül ugye előbb-utóbb, hogy kinek van hozzá tehetsége, az természetes módon szerepelhet. Készültünk a Vasvári Színjátszó Fesztiválra, a török Rezső Testamentum darabbal, és ott ezüst minősítést kaptunk, most neveztünk be először, és ez nekünk egy nagyon jó dolog volt, mert tulajdonképpen 10 éve próbálkozunk színjátszással, hát emellett még millió egy mást is csinál, ugye az egylet nem csak ez a profilja, és hát most jutottunk el odáig, hogy elmentünk és próbát tettünk, de én azt gondolom, ez mindenkinek nagyon, nagyon jó tanuló pénz is volt, hogy tulajdonképpen hogy kell kiállni egy ilyen darabbal egy komoly zsűri elé. És azért is nem jöttünk most egy teljesen új darabbal, mert egy kicsit talán el is fáradt a társaság, meg gondoltuk, hogy felelevenítjük a régi darabot. Most Erzsébet nap úgy néz ki, hogy megint sikerült összehozni a borbarát hölgyekkel, meg a borosgazdákkal egy közös produkciót. Hát oda is szeretnénk valamit, de valószínű a régiekből fogunk válogatni, mert már arra kevés az idő, hogy egy új darabot megtanuljunk.